következő előadót sorban. Heiko Kotter Németországból, és akkor szintén az Andrást kérném meg, hogy fordítsa az ő előadását. A Viktor, bocsánat. Maybe move this drum for a while. Not to press that one. Okay, perfect. So good morning, everyone. I'm quite glad to be here in a very nice town on a very big river, and thank you very much to the organizer for inviting me for that very important presentation. It's not the 10th, it's the 11th, so I was a bit, so don't be confused with that, please. It's really the 11th today. Oh, sorry. I have to apologize, my Hungarian is not existing at all. So today I asked Viktor, he will give a talk later, to help me with the translation. Szóval meg fogom próbálni akkor ezt az előadást tolmácsolni önöknek magyarul. Jó reggelt kívánok mindenkinek, és nagy örömére szolgál, hogy ebben a szép városban adhat ma elő. Köszönöm a meghívást, és még itt elnézést kért, hogy nem 10-e, 11-e szerepel a nyitott dián. My name is Dr. Heiko Kotter. I'm working for the company named Mivel Biosciences at the moment. And Mivel Biosciences is the manufacturer, the producer of the VectorBug brand, which is a biological larvicide for the control of mosquitoes and also for black flies. Heiko Kotternek hívnak, és a Mivel Biosciences-nek dolgozom, amely a VectorBug készítmények gyártója, amely VectorBug készítménnyel biológiai úton lehet védekezni a csípős szúnyogok, ez itt jobb oldalon látható, valamint a puhos szúnyogok ellen, ez a bal oldali képen látható program. Why do we need, today we want to focus only on the mosquitoes. And the question is, why do we need to control mosquitoes? We all know it. Mosquitoes are mainly a nuisance for the people living in an area on the river. A kérdés az, hogy miért beszélünk erről a kérdésről. A szúnyogok ellen védekezni kell, miért van szükség a védekezésre. Egyrészt azért, mert csípésükkel ártalmat okoznak, másrészt pedig fertőző betegséget terjesztenek. And also mosquitoes are vectors, transmitters of diseases, and this is a growing problem all over Europe. Már előre gondolkodtam, tehát most volt szó arról, hogy a betegséget terjesztenek, és hogy ez egy komoly probléma Európa szerte jelenleg is. The pictures are taken from my home area, so I grew up on the river Rhine, which is was a very infested mosquito area in the past. And that was taken before the mosquito control started, and this one, so you see, I mean, a lot of little mosquitoes everywhere. Ezek a képek az ő szűkebb hazájában készültek, Rajna mente, tehát Rajna folyó mellett, abban az időszakban, amikor még nem volt szervezett csípős szúnyoggyérítés a területen. Why to control mosquitoes? I mean, what is getting more important is mosquitoes are carrying diseases. We have malaria, dengue, chikungunya, West Nile, and so on. So it's a big risk. And mosquitoes are also causing economic issues in tourist areas. People, I mean, tourists are not coming to an area that have a lot of mosquitoes. You want to translate? Or should I continue? Tehát megint az a kérdés, ugye, hogy miért is szükséges a szúnyogok elleni védekezés. Egyrészt fertőző betegséget terjeszthetnek. Itt Magyarországon jól ismert korábbról a malária endémiás ország is voltunk. A többi az pedig olyan, amely hát Európa szerte egyre nagyobb figyelmet kelt, illetve világszerte van jelentősége.
Továbbá turisztikai szempontból van a kérdésnek még jelentősége, hiszen a turisták nem fognak sok időt tölteni olyan területen, ahol tömegesek a szúnyogok. And the special friends coming back from Hungary in the summer, especially people that are, you know, they went for recreation along the Danube or even at the Balaton, they come back and ask me, hey, can't you get in contact with some people in Hungary so that, you know, maybe you can help them with mosquito control? Itt arra utal, hogy ismerősök számos alkalommal úgy nyilatkoznak Magyarországon töltött pihenésükről, hogy hát rengeteg a szúnyog, akár a Duna, akár a Balaton mentén, és hogy ezzel valamit kezdeni kell. Next one, let's focus a bit on the diseases. Because he will later on, he will focus about the irritation of the biting and more details about diseases transmitted by mosquitoes in Hungary. Just give a broad overview about Europe. Oké, tehát hogy még egyszer akkor a fertőző betegség terjesztő szerepre visszatérve, amiről majd én is fogok a következő előadásban beszélni, néhány mondatot, különösen azokról, amelyek Magyarországon jelentősek. The European Center of Disease Control is monitoring certain diseases, also mosquito-borne diseases across Europe. And I mean, as we can see, that's quite a red spot for West Nile disease. Tehát ez az ábra, ez az ECDC nevű európai járványügyi szervnek a honlapjáról számít, és olyan fertőző betegségnek az elterjedését monitorozza ez a járványügyi szerv, amilyen például a nyugat-nílusi láz is, és itt jól látható, hogy pirossal jelölve van Magyarország területe is, tehát itt is előfordul ez a fertőző betegség. West Nile is a disease transmitted from mosquitoes. It's circling in birds and transmitted by mosquito to humans and also to, I mean, other livestock. And these are the main vectors and these are the secondary vectors. So it's just an example about how the disease is transmitted from animals to humans. Tehát itt a nyugat-nílusi láz példáján keresztül mutatja be azt, hogy hogyan terjesztenek a szúnyogok fertőző betegséget. Itt arról van szó, hogy a szúnyog tartja fenn a madarak között a vírust, ugye ez látható a lekarikázott részen, illetve és a szúnyogok alkalomszerűen viszik át a vírust emberre vagy lovakra. Kulexfajok, illetve egyéb csípőszúnyogok lehetnek elsődleges vektorai, tehát a vektor alatt értjük azt a rovadt, amely képes átvinni egyik szervezetről a másikra a kórokozót. A kulexfajok közül számos Magyarországon is tömeges, illetve vannak olyan szúnyogfajok, amelyek másodlagos vektorként szolgálnak. Mosquitoes, I mean, in the previous years we have more and more cases of introduced mosquito-transmitted diseases. In Spain, since many years, we had a few years ago the first local malaria cases. We had last year dengue cases, which is a virus transmitted by mosquitoes in France. We have it, this is still Croatia, right? We have chikungunya cases in Italy here and in France. So this shows us that this monitoring of the disease shows us we are exposed to a risk, a growing risk of diseases transmitted by mosquitoes now and in the near future. Szóval ez a térkép további példákat hoz arra, hogy milyen fertőző betegségek fordulnak elő Európában, az Európai Unió területén, amelyeket mind csípőszúnyogok terjesztenek. Ez egy nagyon érdekes eset, hiszen itt Spanyolország területén úgynevezett autokton, tehát most keresem a jó magyar szót, tehát nem importált malária eset, nem arról van szó, hogy valaki kiutazott olyan területre, ahol a malária előfordul és onnan betegen hazatért, hanem helyben lakóként ottani szúnyog közvetítette rá a kórokozót, tehát ez azért mindenképpen figyelmet érdemel, illetve a chikungunya, valamint a dengue láz, ezeket vírusok okozzák, szintén elő-előfordul a mediterrán régióban, túl a West Nile megjelenésén,
Tehát ez arra hívja fel a figyelmet, hogy jelenleg, illetve a közeli jövőben is számolni kell, méghozzá komolyan számolni kell ezeknek a fertőző betegségeknek a terjedésével. I mean, these are the, let's say, the diseases that everyone is focusing on. And there is no vaccination. The only way to control these diseases is to control the transmitter. This is the only way, globally. Tehát ezek azok a fertőzések, amelyekre most Európa szerte minden járványügyi szakember odafigyel, hogy ha Izraelből által terjesztett fertőzésekről beszélünk, és hát ezek ellen a fertőzések ellen nincsen védőoltás, tehát az egyedüli megoldás a szúnyogok elleni védekezés. So, in our strategy, we focus on the larvae. Ebben a stratégiában, amit itt majd be fog mutatni, a szúnyog lárvákra fókuszálunk. We call it the larviciding philosophy. Ezt lárvagyérítési filozófiának nevezhetjük. Why? Because the mosquito population in the larval stage is very concentrated. I mean, a bucket full of this mosquitoes, there can be 2, 3, 5,000 mosquito larvae in there. If I close the bucket, if I control the bucket, one drop of vector bug and all the larvae are dead. So I don't need to run around and searching the adults somewhere in the environment. Tehát itt arról van szó, hogy a szúnyoglárvák koncentráltan vannak jelen a tenyésztőhelyeken. Például ebben a vödörnyi vízben lehet 2-3 ezer szúnyoglárva, tehát nagyon kézenfekvőnek tűnik az ilyen tenyésztőhelyeknek a kezelése. Például vektorbak készítményből nagyon kevés mennyiség elegendő ahhoz, hogy ezeket a szúnyogokat elpusztítsuk. We call this also the CIA method, which C stands for concentrated, the I stands for immobile, so they cannot spread, and the A stands for accessible, because I always find the larvae. Igen, tehát ezt CIA technológiának vagy közelítésnek is lehet nevezni, ahol a C betű ugye angol szavak rövidítéséből áll össze, ez a C, I és A. A C az a koncentráltságra utal, tehát hogy a szúnyoglárvák koncentráltan fordulnak elő, hogy itt az előbbi példában is említettük. Az I betű arra utal, hogy ezek nagyon kevéssé távolodnak el az előfordulási helyüktől, tehát nincs arról szó, hogy a szúnyoglárvák a vízben távol elúsznak, tehát mondhatjuk, hogy helyhez kötöttek, noha mozognak. És a harmadik, hogy hozzáférhetőek, elérhetőek, tehát oda tudunk menni ahhoz a vízhez és kezelni. That's another example. With a breeding source, a larval source of 100 square meter. Okay, ez egy példa a következőkben. Arra utal a példa, hogy vegyünk 100 négyzetméternyi területet, amely a lárva tenyésztésül szolgál. So the larvae are very concentrated. Larvae are not moving much. Within, let's say, maximum half an hour, I can control this larval source. The adult mosquitoes, they are flying minimum 200 meters in that floodwater scenario. So then I have to control, instead of 100 square meter, I have to control 16,000 square meter. And with a lot of structures, with houses maybe, with bushes, with trees. So it's very complicated and very time intensive to control this area. Itt ugye arról van szó, hogy a zölddel jelölt kis pont, az egy 100 négyzetméter nagyságú terület, egy tenyészőhely, víz, ahol a lárvák koncentráltan vannak jelen. Ennek a kezelése, ha ez ismert, akkor maximum fél órát igényel. Ezzel szemben a csípős szúnyog, ugye itt ennek az oka, hogy a lárvák ebből a víztérből nem tudnak elmenni, hiszen oda vannak kötve. Ezzel szemben a csípős szúnyog imágó, amelyek ugye a csípésükkel ártalmat okoznak, minimálisan 200 méter repülnek, de elég gyakori az, hogy ennél is nagyobb területen mozognak, és ezáltal akár egy 16 000 négyzetméternyi területet is kezelni szükséges, amely sokkal több időt igényel, ráadásul komplikáltabb is lehet, hiszen házakkal, bokrokkal, növényzettel fedett is lehet ez a szárazföldi terület. And in this case, I can use a very selective method. I will come back later on this. That is only controlling the larvae. With the adulticiding, it's not a selective method. Every insect in that site
in that size will be, I would say, controlled or killed. Itt ugye további különbség az, hogy a szúnyogtenyésző hely kezelésére kezünkben van egy úgynevezett szelektív módszer, tehát ezt úgy lehetne magyarul mondani, hogy célzott. Kifejezetten a szúnyogárvákat tudjuk elpusztítani, míg hogyha az adult, tehát az röpülő szúnyog képében létező rovarokat célozzuk, akkor nincsen szelektív módszer a kezünkben. Ha valamilyen kezelést hajtunk végre, akkor az az összes ízeltlábúra fogja kifejteni hatását. So we can conclude that the vector-bug method is effective and cost efficient. Tehát a lárvagyérítéskor a vektorbug technológiával egy hatékony és hatásos módszert kapunk. If we talk about larvicides, I mean there are a lot of larvicides that can be used. We have chemical larvicides, we have surface agents, but none of them are supported within the European biocide regulations. Itt a lárvaírtási technológiák, hatóanyag között is nagy a változatosság, egyrészt vannak vegyi hatóanyagok, illetve van olyan, ezeket a vízbe kell juttatni természetesen ugyanúgy, mint a vektorbakot, de az Európai Unió biocid felvizsgálati programjában nem szerepelnek, illetve létezik olyan filmképző technológia is, amivel a vízfelületet fedhetjük le, és ezáltal a szúnyoglárvák végzését gátoljuk, de ez sem szerepel a biocid irányelv hatályában. What is left are the insect growth regulators such as diflubenzuron, but these are, you know, they have strong restrictions because they're not really selective, they're affecting all arthropods, and they are classified as environmental damaging. So that's why, I mean, this, in most of the countries, diflubenzuron and other IGRs are not allowed to use in the nature for mosquito control. Even Hungary. A további lehetőség a diflubenzuron nevű hatóanyagnak az alkalmazása. Ez egy fejlődésgátló hatású anyag. Magyarországon is létezik írtószerben, engedélyezett írtószerben ez a hatóanyag. Azonban itt nagyon fontos megszorítások vonatkoznak a felhasználásra. A legtöbb országban ezt élővízben nem szabad juttatni, tehát nagyon általános hatású rovarfejlődésgátló, nem csak a szúnyoglárvát fogja elpusztítani, hanem az egyéb hasznos ízeltlábakat is. Tehát Magyarországon is úgy szól a használt utasítás, hogy a diflubenzuron hatóanyagú szert nem lehet élővízbe juttatni, csak elárasztott pincékbe például, tehát mesterséges vízterek kezelésére. So what is left are the biolarvicides, we call it, which are based on Bacillus thuringiensis strain AM6552. That's the only one, the only BTI strain that's where the evaluation is finalized within the European Biocide Directive. Tehát ami marad, az úgynevezett biológiai lárvaírtószer. Hát jó hosszú neve van, tehát itt egy baktériumról van szó, a későbbiekben szó lesz arra, hogy ennek a toxinja az, ami igazából a hatóanyagot jelenti. Úgy hívják ezt a baktériumot, hogy Bacillus thuringiensis, eddig még a növényvédelemből is ismert lehet, hiszen ennek különböző alfajai vannak, amelyek ott is használatosak, de ami a kifejezetten szúnyoglárvákon aktív, az israelensis változat, és még ennek is az AM6552-es törzse az, ami egyedüléként a jelenlegi biocid felvizsgálati programban szerepel és ezáltal használható. So what is that's one of the few slides I have in the Hungarian language. So what is the active ingredient? The active ingredient is a protein crystal. That's a sample of protein crystals, and that called the insecticide, the insecticidal crystal protein. Sorry. Tehát ez az egyik olyan díj, amit magyarul is rendelkezésre áll. A lényeg az, hogy itt a baktérium által termelt toxint látjuk, tehát ez a toxin az, amelyet a baktérium bizonyos állapotában előállít, ez egy fehérje kristály, angol rövidítéséből ICP-nek lehet nevezni, ez magyarul annyit jelent, hogy rovarölő hatású kristályos protein, vagy kristályos fehérje. We call it broad toxin because it has to be activated in the midgut.
Ez gyakorlatban úgy nevezzük, hogy protoxin, tehát még nem maga a mérgező anyag, hanem annak egy előváltozata. Ennek kell majd aktiválódnia a szúnyoglárvában. And this crystal is formed within the sporulation process of the bacillus. Ez a kristály, ez a fehérje kristály a baktériumnak abban az életfázisában keletkezik, amikor sporuláció megy keresztül, tehát kedvezőtlen körülmények között spórát képez a baktérium. And this crystal has to be ingested, eaten by eaten by the mosquito larvae, and it will be activated in the midgut because of the high pH level and the special enzymes. Okay, tehát itt ugye arról van szó, hogy ezt a fehérje kristályt kell a szúnyoglárvának elfogyasztania, megennie, ezért is kell a vízbe juttatni, és ennek a protoxinnak az aktivációja a szúnyoglárván belül történik meg, tehát ezért is nagyon kedvező a felhasználása. A szúnyoglárva bélcsatornájában van egy jellegzetes pH érték, ez egy magas pH érték, tehát lugos kémhatás felé mozdulunk el, valamint ott vannak specifikus enzimek, amelyek segítik ennek az előméregnek a méregi, vagyis toxin alakulását. It's binding on special receptors in the midgut, destroying the midgut, and the larva is dying. And this is a very selective process. Az egész folyamatban a leginkább szelektív, tehát legspecifikusabb lépés az, hogy a szúnyoglárvának a bélhám sejtjein található receptorhoz, tehát egy ott lévő fogadó molekulához tud kötődni a méreganyag, és ezáltal fogja kifejteni a hatását. For other, let's say, non-target insects, the protein will be just digested. Egyéb olyan inzetlábolban, amelyeket nem kívánunk elpusztítani, tehát amelyek nem szúnyoglárvák, azokban érdekes módon ez a fehérje anyag megemésztődik, tehát nem fog toxikus anyag alakulni. Wrong direction. So let me just talk a bit about the vector bug formulations itself. És akkor most egy kicsit a vector bug készítményekről fog beszélni. We have one formulation, is a granule formulation, is on a mice corn cob. A vector bug G az egy granulált formuláció, innen jön a G betű. Ez kukorica csutkának tehát az alapja egy kukorica tehát az a lecsupaszított kukoricacsó, nem tudom, hogy hívjuk, kukorica csutka, igen. That's highly, I mean, it's highly stable in storage. The potency is about 200 ITU, and the application rate is between 5 and 15 kilogram. 15 at max. Everything between 5, I mean even up to 7-8 kilogram gives very good efficacy in the nature environment, and this formulation is, I mean, ideal to penetrate even dense vegetation. Okay, tehát itt a formuláció maga nagyon ellenálló, ezáltal magasabb hőmérsékleten is hosszabb ideig tárolható. A potenciája, tehát a biológiai aktivitását ezeknek a készítményeknek egy úgynevezett ITU értékkel szoktuk kifejezni. Ez egy relatív szám, tehát majd fogják látni, hogy más termékeknél más ITU érték van. Szakembereknek ez informatív lehet, tehát azt mutatja, hogy 1 mg a termékből mennyire aktív a szúnyoglárvákon. Az alkalmazási dózisa 5 és 15 kg per hektár között változik. Ugyanakkor fontos megjegyezni, hogy a nagyobb dózis az kifejezetten szennyezett vizekre alkalmas. The next formulation is a liquid formulation, it's the suspension concentrate, vector bug 12S. It can be used for black fly control and also for mosquito larvae control. Tehát még az előző termék egy szilárd anyag volt, a vector bug 12AS. Ezek egyébként mind a kettő engedélyezett Magyarországon, tehát ezért is fontos ezekről beszélni. Az egy folyékony formuláció, és ez már nem csak csípőszúnyoglárvák ellen használható, hanem kukosszúnyoglárvák ellen is. This formulation is also very efficient even at the low dose rate, if it's applied properly. Tehát, hogyha megfelelően alkalmazzuk, akkor az alacsonyabb dózisokban is nagyon hatékony a termék.
That's a formulation that's currently not registered in Hungary, but it will be in the future. Ez a harmadik termék egy olyan formuláció, amelyik Magyarországon egyelőre nem engedélyezett, de tervezik a bevezetését a hazai piacra is. It has a potency of 3000 ITU, and I mean, it's really little of the product that you need per hectare. Látjuk, hogy itt egy sokkal magasabb ITU értéket látunk, és ezáltal ugye jóval kisebb mennyiségű terméket kell felhasználni hektárra. And this formulation, especially this formulation, is approved for organic farming because it doesn't contain anything but food grade ingredients. Ez a termék különösen biónak nevezhető, hiszen nem tartalmaz más élelmiszer minőségű alapanyagokat. And it's like let's say instant, like a Nescafe. You have water, you spray it in water, you put it in water, you stir it, and then it's ready to use. Tehát mint a Nescafé, ez egy instant por tulajdonképpen, vízhez adagolva, keverve rajta egyet, azonnal szépen homogénen feloldódik. The products are used globally on, I would say, most of the continents except one, which is the Antarctic, because there are no mosquitoes. So in all other continents, Vectorbug is used, and it's the, let's say, the dominant product for biological larvicidal mosquito control. Tehát ezeket a termékeket világszerte alkalmazzák a csípőszúnyoggyérítés elleni védekezésben, az egyedüli kontinens, ahol nem az Antarktisz, itt nincsenek szúnyogok, és ezek a termékek mindenhol bizonyították a alkalmasságot. Coming closer to our place, to Europe, I mean, all these dots are representing bigger mosquito control programs that where the product, I mean, where Vectorbug is used. Itt, ha most Európára fókuszálunk, akkor ezek a pontok számítani azokat a helyeket, ahol nagyobb szúnyoggyérítési programokban használnak Vectorbug készítményeket. So you can see, I mean, in Europe it's used everywhere, and it's the product of choice for mosquito control. Tehát látjuk, hogy Európa szerte használják ezeket a termékeket. In Austria, in Switzerland, in Germany, Belgium, the Netherlands, Sweden, Denmark, the biological larvicide methods with Vectorbug, it's the only method allowed for mosquito control. There's no chemical, no adulticiding, nothing. Ez egy nagyon fontos dolog, hogy az említett országokban, tehát Ausztriában, Svájcban, Németországban, Benelux államokban, Dániában, Svédországban a biológiai lárvagyérítésben ez az egyedüli engedélyezett módszer. And all of these programs are very successfully. I will give some examples on the program where, I mean, I was educated with the KBS program in Germany. Egy konkrét példát is említsen, ez a KAPS program Németországban, ahol ő is kezdte a pályafutását. Which is established on the Upper Rhine Valley, so from the close to the, let's say, Swiss-German border, all this Upper Rhine Valley up to the north, and that's approximately north to south 300 kilometers, and along the river it's 360 kilometers. Tehát itt a felső Rajna völgyét látjuk a térképen, ez nagyjából a német-svájci határ felől észak felé húzódik. Maga ez a folyószakasz 360 km hosszúságú, a terület mérete pedig 300 km. So it's covering two countries, Germany and France, 5 regions, and as it's an association, we have 100 members in this association. Ez a program, amiről mi beszélni fog a következőkben, ez 2 országot is érint, Franciaországot és Németországot. 5 tartományt fed le, és a programban 100 település vesz részt. And all the members, they're paying, depending on the number of citizens, a certain amount of money into the budget, which is between 2,000 and 90,000 euros per year. A program érdekessége az, hogy a résztvevő települések a lakosság irányában fizetnek be ebbe a szúnyoggyérítési programba eltérő összegeket természetesen, de mindig a lakossághoz viszonyított ez az összeg.
So the total area of all the members is around 6,000 square kilometers. Within these 6,000 square kilometers, we have approximately 60,000 hectares of mosquito breeding sites. That's a lot. Területnagyságot tekintve ez 6000 négyzetkilométeres terület, és ezen belül 60 000 hektárt tesz ki a szúnyogtenyésző helyeknek a területe. And in that area, we have more than 3 million people living along the Rhine. A területen itt a Rajnának ezen a szakaszán, vagy ennek közvetlen közelében egy 3 millió ember él. And it's only based on vector bug, nothing else, since the beginning in 1976. És 1976 óta, amikor ezt a programot elkezdték, az egyedüli készítmény és az egyedüli módszer, amit alkalmaznak a szúnyogok ellen, a vektorbug. And the program started with the first municipalities, they joined it in that area. And then because of the success, all the neighbors, step by step, were joining that association. Elsőként Mannheim area. a Mannheim területe volt az első, amelyik becsatlakozott a programba, és gyakorlatilag a sikeressége vitte tovább a programot egyéb helyekre is. A következő években a környező települések is beszálltak. I grew up in that area. I spent all my life in that area. And you see, this is how it looks like during a flood. I mean, you know this for sure on the Danube here. Azt mondja, hogy ő itt nőtt fel ezen a területen, mindig is itt élt, és meglehetősen gyakoriak az ilyen helyzetek, amit utal rá, hogy Magyarországon is hozzá vagyunk szokva, nyilván, amikor nagy áradások vannak, akkor így néz ki. And we have that situation up to 6 times a year. Érdekes módon ez legalább, vagy hát nem tudom, legalább, de nagyon gyakori az, hogy évente 6 alkalommal is előfordul ilyen nagy áradás. This is the situation of the larvae. I mean, this is the density of floodwater mosquito larvae when you take a sample. Tehát ez lehet a tipikus lárva sűrűség egy ilyen kiöntött folyóvízes tenyészőhelyen. So that's at the beginning I said it's, did I say that? No. Yes, the beginning with the arms. I mean, that happen if you have that amount of larvae, at the end you have that amount of mosquitoes, that number of mosquitoes on your body. Itt visszautal arra a két fotóra, amit az előadás elején mutatott, amikor az illető arca, illetve a karja tele volt csípőszúnyogokkal. Természetesen annak az előző lépése az ez a stáció, amikor még lárvaként van ennyi szúnyog. Yeah, sorry. To treat that area, we need to have a mosquito breeding site mapping. Otherwise, you don't know where to find the mosquito larvae. Tehát az egész programnak a lelke az, hogy nagyon jó térképekkel kell rendelkezni a szúnyogtenyésző helyekről, egyébként nincsen esély arra, hogy hatékonyak legyünk a kezeléssel. 10 years ago, that was done with paper maps, where we had, thanks to copy machine, we could make one master map, and then we copied that, we gave it to the people in the field, so they can easily go to the place and find this mosquito breeding site. Tehát nem feltétlenül kell a legmodernebb technológiákra gondolni, hiszen még akár csak 10 évvel ezelőtt is papír alapú térképekkel dolgoztak. Ezeket kellett befénymásolni, odaadni a területen dolgozó kollégáknak, kiosztani nekik, és aztán ezzel történt a terület felmérése és kezelése. Every breeding site has a code, or even had a code in the past. Minden tenyésző helynek van egy egyedi kódja. And thanks to modern technology, I mean even that's an older technology, today they are using their mobile phones with the GIS software on their mobile phone, so they are collecting information on the flood situation in the breeding site. They are collecting information on the density of larvae, on the temperature. Everything is put in that digital system. Természetesen ezen a munkán sokat javított a technológiai fejlődés. Manapság már a mobiltelefonra letölthető olyan GIS vagy GPS alkalmazás, amellyel a helyszínen felmérhető az adott szúnyogtenyésző helynek a legkülönbözőbb jellegzetessége, például a vízhőmérséklete,
fedettsége és egyéb fontos tényezői. And big area is treated by air with helicopters, like here. So all these, if there are infestations, all the informations are collected, helicopter treatment. In other areas, like here, we need ground treatment. So that goes to a database, it will be checked, and then the helicopter part goes to the helicopter so that they can prepare themselves to spray for the next day. Tehát egy nagyon komoly előkészületet tesznek arra is, hogy a térképezett helyeken különböző módon jelöljék színkóddal azokat a helyeket, ahol helikopterrel kell elvégezni a kezelést, ez itt a narancssárgás folt, illetve vannak olyan területek, amelyek nem kezelhetőek másképpen, csak hogyha oda megy valaki és földről juttat ki a tenyészővízbe hozzá. And after the application there will be a post-spray monitoring to see if the helicopter really did a good job and all the larvae are dead. A kiuktatás után nagyon fontos lépés, hogy ellenőrizni kell azt, hogy valóban ott megtörtént a lárvák számának a csökkenése. So to be successful, a precise planning and timing is important because the flood comes, the eggs are hatching or the larvae are hatching from the eggs. We have, let's say, depending on the weather, 7-8 days to cover the whole area, and so the precise planning is very important to be successful. Tehát a sikerességnek a feltétele a pontos tervezés és időzítés, hiszen ugye a szúnyogtojások, a szúnyogpeték abban a pillanatban, hogyha víz alá kerülnek, tehát megtörtént az áradás, akkor onnantól számítva a hőmérséklettől is függően 7-8 napjuk van arra, hogy az egész területen elvégezzék a kezelést. So for big areas, to cover a big area in a short time, helicopters, in Germany we are using helicopters, are, I would say, a very efficient tool, because you can, within no time you can spray an area of several hectares within a few minutes, and you don't need to walk into the water like we do here. Ennek a kezelésnek az elvégzésére, tehát ilyen igényű kezelés elvégzésére, amikor gyorsnak kell lenni, a legalkalmasabb a légijármű. Németországban erre helikoptereket alkalmaznak, hiszen ezzel óriási területek kezelhetőek viszonylag rövid idő alatt, és ilyenkor nincsen mód arra, hogy földi úton közelítsük meg az összes tenyészőhelyet. But I mean, ground spraying like this is performed in a part of the area. Ground spray like this with pump spray or liquid spray is done in smaller parts of the area where we don't need a helicopter. Tehát bizonyos helyeken ugyanakkor megmarad ennek a földi permetezéses kiuktatásnak a létjogosultsága. I mean, vector bug can be applied with any kind of equipment, helicopter, aircraft. That is a four-wheeler. We will see this later with a disc applicator or backpack sprayers. Any kind of equipment that is useful even for agricultural spraying can be modified to spray vector bug. Maga a vektorbug alkalmas, tehát maga a vektorbug kiuktatható bármilyen eszközzel, ami erre a kiuktatásra egyébként alkalmas, akár még mezőgazdasági használatú gépeket is, ha kell, akkor szükségesen átalakítva lehet erre a célra használni. And of course, I mean, you always should monitor the success. So we do it with these traps, with CO2 traps. This is an example for a non-treated area where they got 11,000 mosquitoes caught overnight. And this is let's say a problematic zone in a treated area where they could get only 150 mosquitoes overnight. Tehát nagyon fontos az, hogy az elért eredményt monitorozni kell, tehát meg kell győződni arról, hogy milyen volt a kezelés sikeressége, és például a csípőszúnyog imágókat hatékonyan lehet gyűjteni, bizonyos fajok imágóit, egy úgynevezett széndioxidos csapdával. A széndioxid szárazék formájában kerül elhelyezésre ebben a csapdában, sublimál, és ez csalogatja a nőstényszúnyogokat. Ugye minket is azért találnak meg könnyen a nőstényszúnyogoknak, széndioxidot bocsátunk ki, és itt ezen a fotón pedig egy kezeletlen területnek az egy éjszakán becsapdázott szúnyog mennyiségét látjuk, és ugyanezen az éjszakán, tehát a dátum ugyanaz, a kezelt területen ugyanúgy egy éjszaka alatt ennyi szúnyogimágot lehetett fogni a csapdával. Ez 11.200,
nőstényszúnyog, ez pedig 151 nőstényszúnyog. And this is a bad example. In most of the places, it's between 1 and 20 mosquitoes per night. Ez egy rossz példa is, mert igazából a kezeléskor 1 és 20 közötti imágószámot lehet gyűjteni egy éjszakban. So you see, this is the situation we saw before. This is the same place, the same arm, just a few years older. And this is the situation, the same place now. This is before we used, BTI was developed and used, and this is with the established vector bug method over the years. A képek a rajnamenti program sikerességét szemléltetik. Ugyanannak a személynek a karját látjuk 1976-ban, mikor még nem indult el a program, ez volt a helyzet, és 2008-ban ugyanaz az embernek a karja szúnyogok nélkül, amikor már a program sikeresen működött. And in that area, the results are very welcomed by the population of the people, by the citizens. Because, that 30 years ago and this now is really a significant difference. Igen, az is egy lényeges dolog, hogy a helyi lakosság rendkívüli mértékben támogatja ezt a programot, tehát nem kell sokat magyarázni, hogy miért, tehát a saját bőrükön érzik szó szerint a különbséget, a kezelések beindítása előtti helyzetek, illetve a jelenlegi helyzet. We discussed this, floodwater scenario, where we are mainly breeding floodwater mosquitoes. Itt ugye ilyen ártéri helyzetről van szó. Az ártérben bizonyos szúnyogfajok lárvái tenyésznek. I guess on the Danube, as far as I remember, you have one flood in the spring and a second and maybe a third flood in the summer. That was the timing in the past. Hogy ha jól tudja, akkor a Duna esetében általánosságban az szokott történni, hogy van egy tavaszi áradás, illetve egy nyári. We will have some stagnant water situations that are breeding mainly house mosquitoes around the villages, and we will hear about this also later. Ez viszont egy pangóvízes szituáció, ami egyébként elég gyakori a házak környékén, és itt a nehézség nyilván az, hogy sokkal kisebb vízterek vannak. And then we have situations within the city, flooded basements, situations like that, cesspits. Így pedig a településeken belüli olyan lehetséges szúnyogtenyésző helyekre mutat példát a fotókon keresztül, amelyek szintén gondot jelenthetnek. Elárasztott pince. Is it a basement? This is a basement. Ez egy elárasztott this is pince, under a house. ez egy emésztő, ez pedig egy... Old spring, ez valamilyen szökő, használtam kívül lévő szökőkútnak a medencéje. And this is, mosquitoes developing there is just in our neighborhood. It's really in the city. És ugye ez azért fontos, mert a szúnyogok ezeken a helyeken közvetlenül a szomszédságokban tudnak kifejlődni. And you remember the Nescafé formulation, where it's good also to spray like a ULV misting in all these environments, and it works perfect also for the control of exotic mosquito species. Itt ugye erről a Nescafé formulációról van megint szó, a vertobaktéről, amely kiuttatható, hát tulajdonképpen itt Ködnek mondja, olyasmi módszerrel, ami talán ismerős az itt ülőknek az imágóírtásból, és ezáltal például az invazív szúnyogfajok elleni védekezésben is felhasznált. Erre majd én fogok beszélni részletesen. Especially the invasive species like Albopictus or others, they are breeding in small containers like that. And if you do an application, that's a trial in Italy, or with the big machine like here, you target the small containers where the larvae are developing. Az ilyen invazív szúnyogfajok, mint amilyen az ázsiai tigris szúnyog, nagy előszeretettel tenyésznek egészen piciket érfogatú vizekben, például a temetői virágvázákban. És ezeknek a virágvázáknak a kezelése, hát ez rendkívül nehézkes. Ugyanakkor ezzel a módszerrel egy olaszországi példát mutatott a kép, az eredmények alapján sikeresen végezhető. Also small breeding sites in the forest. We will see from Daniel's presentation later on.
you can reach small containers with this method. You can reach small containers in the woods, in the forest, also to control the larvae developing there. Also in tree holes. Also, yeah, tree holes. Tehát ebben a szituációban itt azt szemléltetjük, vagy szemlélteti, hogy majd lesz a későbbi előadásban is ilyen hazai vonatkozásúképp, hogy olyan erdei tenyésztőhelyek, amelyek szintén nehezen megközelíthetőek, kisebb erdei pocsolyák, tömbkölyök, vagy magában a fatős mélyedésben megülő esővíznek a kezelésére is alkalmas ötlet. And results, we can get up to 20 meters and above. More than, let's say, 85% of mortality in average with this method. Akár 25 méterre is eljutható ez a készítmény ezzel a technológiával, és 85% of 95. Yeah, I just consider this in average. Let's say more than 95%. That's. Ha az átlagot vesszük, akkor akár 95% fölötti hatásfokkal is kijuttatható így a készítmény. Just now, why to use vector-bug? Because it has the lowest impact of all larvicides on the environment. There are a lot of publications from all over the world, long-term studies coming to the same conclusion. Tehát ha arra a kérdésre keresünk a választ, hogy miért a vektorbakot használjuk, akkor az elsődleges válasz az, hogy azért, mert ez jelenti a legkisebb hatást a környezetre. Erre számos tanulmány hozható példaként, ezek közül nem is egy hosszú időtartamú vizsgálatot. So it was the slide. Okay. Szóval magyarul is. Human safety is also, human safety for us, it's very important. Számunkra az emberi egészségvédelme is nagyon fontos. BTI in general and the vector bug strain AM6552 were evaluated from the WHO, and especially this formulation with this strain is even approved for mosquito control in drinking water. Általánosságban a Bacillus thuringiensis israelensis, de konkrétan a vektorbak VG termék, tehát ez az instant jellegű, a WHO értékelésében is nagyon kedvező bírálatot vagy eredményt kapott, és a vektorbak VG az egyedül olyan termék, amelyet a WHO akár ivóvíz kezelésére is ajánl. So we have no toxicity, direct toxicity at all. That's the Tehát itt közvetlen humán vonatkozású toxicitás sincsen. And it can also be controlled, used for the control of chemical resistant products for mosquito control. We saw before in the talk that the resistance issue is a big problem. Mivel a rezisztencia probléma egy nagyon jelentős gond, a vektorbakot lehet példaként hozni arra is, hogy különböző hatóanyagokra már rezisztens szúnyogpopulációk kezelésére is használható. There is no toxicity for non-targets like that, like bees, like fish and others. A nem célszervezetekre nem toxikus a készítmény, tehát az itt felsorolt organizmusokra nem veszélyes. And we are targeting just a small part of the food web, only a little one, not a big area, only the mosquito larvae. Az egész táplálékláncból, vagy az egész élő környezetből mi csak egy elemet célzunk, ez pedig a szúnyoglárva. So we keep all these little insects alive because we are very selective. And these insects, and not only the insects, also the larvae of the anura can help us to reduce the mosquito larvae. Ez azt is jelenti, hogy életben hagyjuk azokat az élőlényeket a vízben, amelyek természetes ellenségei a szúnyoglárváknak, ülteárról és egyéb vízátlábú lárvákról van itt szó. So if we save this with a selective method, we have a lot of benefits. Hogyha megvédjük ezt a természetes hálózatot, akkor ebből profitálhatunk. There are some studies done in long-term studies in several countries showing the, let's say, the safety for bees, the safety for non-target aquatic organisms,
the safety for fish, that's just, let's say, some references. If someone wants these references, I can provide that. Tehát itt tanulmányokat sorol ezeken a diákon, ha valaki részletesebben érdekel, akkor ezt meg tudja adni a későbbiekben, amelyek azt bizonyítják, hogy nincsen negatív hatása a készítménynek, sem méheken, sem hasznos vízi szervezeteken, sem halakon. 30 years of use of vector bug in programs doesn't show any resistance. I mean, there are no indication of resistance at all. And that's unique, because for all other chemicals, within 1 or 2 or 3 years, we have indication of resistance. That's not the case for the BTI AM6552. Ezt látják, oda is van írva, tehát hogy nincsen arra vonatkozó adat, hogy rezisztencia alakult volna ki, akár egy 30 éves használat során. And in addition, it can be used where we have resistance for dimephos, organophosphate, or even for metoprane. So it can be used to break this resistance in the mosquito population. Ennek a rezisztenciának a letörésére használható a vektobak olyan helyzetekben, ahol a szúnyoglárvák például a szerves hosszúas, a vésztel, kantonai csoportba tartozott dimephos ellen már rezisztensek, vagy a metoprén ellen rezisztensek. And just summary, and then I'm finished. So, just some thoughts. Do we need to have a mosquito control program? So we need to consider, do we have nuisance, mosquito nuisance? Do we have a mosquito-borne disease? Ez az záró dia, tehát összefoglalású néhány kérdés segítségével szeretne arról végül szólni, hogy akkor szükség van-e a szúnyogok elleni védekezésre, ezt nyilván mindig helyfüggően el kell dönteni. Miért van szükség? Mert valamilyen fertőző betegséget terjesztenek, vagy csak azért, mert elviselhetetlen az által. So if yes, we go to the next step. Where do we find funding? That's always a critical thing. Public budget, so it's a political decision first. Tehát hogyha az előzőre az a válaszunk, hogy igen, szükség van az ellenük való védekezésre, akkor természetesen a következő legfontosabb kérdés az, hogy honnan szerzünk erre pénzt. És mivel ez közpénz, ezért az elköltésére politikai döntésre van szükség. And then if we have budget, product and strategy, that's important. És hogyha van rá pénzünk, akkor a következő kérdés az, hogy a termék vagy a stratégia az hogyan alakul. And these are my thoughts now. My thoughts and my experience over, let's say, close to 30 years of mosquito control experience. Neki személyesen közel 30 év tapasztalata során a szúnyoggyérítésben töltött 30 év tapasztalata alapján. So we are a modern society. We consider ourselves as the peak of the evolution, highly educated. Hogy tehát ezt a gondolatot folytatva, hogy most egy modern társadalomban élünk, azt gondoljuk, hogy mi vagyunk az evolúció csúcsán. And we should understand the need to protect the nature, it's our habitat. De nagyon fontos megértenünk azt, hogy elsődlegesen a környezet megvédése kell, hogy a fő célunk legyen, hiszen ez a mi élőhelyünk is. Our habitat is the source for water and food for us. Ráadásul ez a környezet a mi táplálékunknak és vízünknek is a forrása. And the ecosystem will support us if we protect the ecosystem. És hát ugye, hogy itt a képek is szemléltették, de az élővilág akár segítségünkre is lehet akkor, hogyha megvédjük a környezetet. So final step, I mean develop a modern mosquito control program, which everyone should decide what modern and effective means for himself. Az utolsó lépés az, hogy akkor egy modern korkövetelménynek megfelelő szúnyoggyérítési programot állítsunk össze, és mindenkinek magának kell gondoskodni arról, hogy ez hogyan néz ki. It was a long presentation. I'm always not sure about the background of the people, so there's a little bit for everyone. I mean, I can talk on every subject more than a day, so if you have any questions, let me know. Hát azzal kapcsolatban azt hozzáj magát, hogy ez egy hosszú előadás volt, de ennek az a fő, hogy nem tudhatta előre, meg most sem igazán, hogy az itt ülők milyen előismeretekkel rendelkeznek, de reméli, hogy mindenki talált benne hasznos információt, és ha valakinek van kérdése. And thank you to Victor for the translation, because that's always the hardest part.
köszönni, hogy ezt a feladatot vállaltam, hogy lefordítom, ez a legnehezebb rész szerintem. Thank you.